Folytatódik a Star Academy élő show-ja, amelyben, és ez nagyon egy fontos... kicsit ki van Ördög Nóra mellett. Végig azon megy a para a színfalak mögött, hogy vajon mikor fog ebből a ruhából kimászni Ördög Nóri. De tényleg, most komolyan, de legyünk őszinték. Tehát az, hogy felvesz valaki ilyen ruhát, ez olyan lenne férfival, mint hogy egy kicsit letolgatjával jön. Hát miért nem? Tudod, egy picit ki lenne a vége, és miért így... nem? Tessék, kicsit hozzájárul a mai este sikeréhez, most komolyan mondom. Hát most tehetek én arról, hogy ez a ruha kicsit merész, de hát... Igen, ez a legjobb szó. Na gyerünk! Dobogjon az ez itt a Star Academy élős, amelyben kiderül, hogy kik jutnak a döntőbe. Én ezt szerettem volna mondani, hogy az énekesek mindent elkövetnek, hogy a lehető legjobb formájukat hozzák. Kétszer is színpadra lépnek, egy lírai dallal és egy igazi bulislágerrel. Pontosan. Befejeztem, pont. Jó, oké, hát akkor mondd el, hogy jön Szőcs Renáta. Nincs semmi mondanod. Nem, én már a melleddel abszolút kimaxoltam mindent szerintem. Szóval hát a döntőbe jutáshoz vezető út az kőkemény próbatételekkel van kikövezve. Milyen szép, most dicsérjem meg, milyen szépen mondtam ezt. Nagyon szépen mondtad. Különösen akkor, hogyha Keresztes Ildikó gondoskodik valakinek a felkészítéséről. Ugye láttuk már korábbi műsorokban, tányért kellett törni, meg autót szétverni. És hát van egy tériszonyos versenyzőnk, Ildi mit talált ki? Felvitte az épület tetejére, a csúcsra, hát ha ott is marad. Szerintem egyébként ez az énekesnő nyilván erre vágyik. Úgyhogy rögtön érkezik Wolf Kati slágerével, Szőcs Renáta! Na mit mondtad? Wolf Kati szerelem miért múlsz? Jaj, nem, miért múlsz? Hajnal lett újra, és indulnom kell. Szia, Reni! Hoztam neked egy meglepetést. Tényleg? Úristen! Hát nagyon örültem a Wolf Katinak, annyira cuki volt, és annyira kedves nőszemély, hogy hihetetlen. Próbáld meg azt a dallal, nekem az mindig működik az összes dallal, hogy valahogy teljesen más stílusban, vagy más tempóban megpróbálod elénekelni. Én szoktam ezt a dalt énekelni még egyszer gitárral is. Most fogom egyébként énekelni évvégén vonózenekarral is. És ha van kedved, akkor várlak szeretettel a koncertemen. Jó? Majd eljössz, addigra már lemegy a műsor, már buli, már... Egyértelmű, hogy van kedvem. Az a gondolat született meg bennem, hogy a Renit nem szeretném nem a csúcson látni, így aztán szépen lépcsőzetesen felvezettem. Tessék fölmenni az asztalra és ott elénekelni ezt a dalt. Nekem tériszonyom van. Még oda felmegyek. Mit csinálsz? Tériszony. Akkor pláne fölmész. Hát, hogy Ildi már megint mit talált ki, hogy az asztal tetején énekelják, szerelem, hol gyúlsz. Hát szerintem ez olyan vérszegény volt, szerintem magasabbra kéne menni. Jaj, ne idegesíts. Hát de... Azt gondolom, olyanok voltunk a Reninek, mint az angyal meg a kis ördög. Menjél, maradj, menjél, maradj, menjél, maradj, menjél, maradj. Jaj, ne viccelj már, Ildi, de milyen izé vagy? Én vagyok a Kiképzőt szigorú is. asszony. De hogy Ezredes asszony. meg kell teljesen mászak? Igen. Ne, tényleg ne. Hol vagy, hol nem a szívemben? Miért nincsen csend? Nekem ez még nem volt teljesen jó. De már nagyon szépen haladsz. De most fölmegyünk a csúcsra. Hova küldted azt a Hát gyereket? normális vagyok? Nem. Szerelem miért múlsz? Na tessék, megmondtam, hogy föl kell jutni a csúcsra. Hát a tető, az már tényleg a teteje volt mindennek. Király, de látod, hogy jót tesz neki. Király vagy! A színpadon Szőcs Renáta! Nem tudtam, hogy az ember mindent túlél. Én nem sírtam, pedig engem eltörtél. Vártam, hogy a nap többé nem kell majd fel, de hajnal lett újra, és
Azt hittem érdekelt. Szőcs Renáta! Nem, azt nem merném. Az csak neked itt a backstage-ben. Azt hittem, amikor Wolfgat is láger jön, akkor a buk lesz. De mindegy, Jaj, ez egy már. kicsit túl kell, hogy lépjünk. Na, és annak is öltöztél, buknak. És hát Reni is túllépett azon, hogy tériszonyos. Ez volt a legnehezebb akadály, amit le kellett küzdened a Star Academy-ben? Hát úgy gondolom, hogy a legnehezebb az most van, mert most tudatosult bennem az, hogy mennyire itt szeretnék lenni a legjobb 4-ben, és tényleg annyira izgulok, és annyira remélem, hogy lesz majd lehetőségem. Hát a zsűrinek lesz ez egy szava. Ildikó? Hát Reni, nagyon-nagyon mérges vagyok, megmondom őszintén. Én nagyon szeretnélek a döntőben látni, hozzáteszem, bármit is mondok most, lehet, hogy a Vuk dalát jobban elénekelted volna, ez egy nagyon-nagyon nehéz dal, és a próbákon jobban megbirkoztál vele. Sok volt benne a bizonytalanság, de egy abszolút színpadra termett, jó énekesnő vagy, popdíva vagy, kedvellek, szedd össze magad. Csabi. Én nem vagyok rád mérges, hanem tanástalan vagyok, mert a döntőben akarnálak, és reméltem is, hogy foglak majd látni. De hát így hogy? Ez egy... Ennyire? Majd meglátjuk. Még kicsit gondolkodom kell rajta, de... Viktor. Ja. Hát hagyj kezdjem azzal, hogy te is egy kedves nőszemély vagy, ahogy mondtad a kisfilmben. Én nagyon szimpatikus vagy, René, egy borzasztóan jó énekes vagy. Én igazából azt nem értem, hogy ugye most is mondtad, hogy most a legnehezebb időszak van, és én azt hittem, hogy azt fogod mondani azért, mert most vagy egy olyan mélypontban, amit nagyon nehezen tudsz így kimászni ebből. És ugye én ezt éreztem a próbákon, éreztem, amikor beszéltünk a héten, és ugye én kértelek, hogy ne add fel. Ugye, hogy semmiképpen, hanem harcolj tovább. És én úgy éreztem is, és most nem csak az éneklésről beszélek, hanem arról beszélek, ahogy kijöttél a színpadra. Én tényleg láttam a szemeden, hogy mint hogyha neked most jól esne, hogyha nem sikerülne. És ez inkább így belenyugodsz a helyzetben abban, hogy én most nem fog annyira harcolni, mint kellene. És ez engem egy kicsit így megcsapott, és ezért szomorú vagyok, mert én ezt láttam a szemedben. Lehet, hogy rosszul láttam, de én ezt láttam. Legalábbis én úgy gondolom, hogy ez nem így volt, aztán nem tudom, mennyire jött el, csak tényleg annyira próbáltam koncentrálni arra, hogy most kiadjam magamból azt, hogy mennyire itt szeretnék lenni. Anna? Először is nagyon örülök, hogy mi a Gornagy Mária Színei Tanodába jártunk, és nem pedig a Keresztes Féle Akadémiára, mert életbiztosítás meg szanax kell. Másszál fel erre a csőre, onnét éneket. És szóval félretéve a rossz tréfát, hogy én már a közös produkcióban láttam, hogy valami nincs rendben, tehát hogy Reni minden oké. De most ne beszéljétek belé. Nem, én látom, hogy olyan szomorú az arcot, ellapozni kell, kész. Periódus, eddig tök jó énekelsz, abszolút Eurovízió kompatibilis vagy, de egy gyönyörű, egy reménysége vagy ennek a műsornak. Fogd fel, hogy itt a helyed, és hatalmas nagy erő van a torkodba, a kinézetedbe, imádnak a nézők, mi is nagyon szeretünk. Tessék harcolni, jó? Ma még van egy nóta, szedd össze magad! Hagyjál a szegény, hogy menjen! És sajnos még van egy kör. Az lesz a cudar. Ildikó. Hú. Rád küldöm Csíkszeredába a medvét, komolyan mondom. Legközelebb. Na. Ildikó, neked kell mondani valami pontot. Tudja. Medvén kívül. Tudom, igen, tudom. Nem tudom a medvét, hogy tudjuk átváltani pontokba, de... Reni, nagyon-nagyon szeretnélek a döntőben látni, de nem... Ez 23 pont volt most. Csaba? A dal megfogalmaz egy kérdést, okafogyott a szerelmünk irántad egy másodpercig sem múlik, nagyon hiszünk benned és nagyon szeretünk téged, de azt szeretném, hogyha egy picit most felszívnád magad, vigyál meg egy erdélyi pálinkát vagy valamit, és a következő dallal úgy gyere vissza, hogy tegyél minket teljesen tönkre, jó? De nem, ez most 22 pont volt. Viktor? Én is abban reményben, hogy a következő dal az ezerszer jobb lesz, és harcolni fogsz. Én tényleg csak azt akarom látni, hogy harcoljál, mert én hiszek benned, és ezt mindig mondom neked, hogy én nagyon-nagyon hiszek benned. Látni akarom, 22 pont. Anna. Figyelj!
Vedd elő az erdélyi énedet. Tudom, hogy ott az emberek annyira karakálnak, megisznak 2 rövidet, utána jön a medve, lenyelik élve. De tessék ezt az énedet elő. Tessék ezt az énedet. Tudom, hogy benned vagy. Gyönyörű, csillogó sztár vagy. Én már a következő pontokból ide egy kicsit átmentek, jó, megelőlegezek. Nagyon szeretnélek a döntőbe. 23 pont. Na, egyébként Reni minden rendben van? Most 90 pont. Igen. Jó, oké. Engedjük, hadd menjen a backstage-be. Tényleg, Jön majd a második körben, és tényleg bizonyíthat. Most megeszi a medvéket ott kint, aztán majd jön. Jó, hát vidámabb vizekre evezünk. A következő énekes sorsfordítónak tartja a jelenlétét, meg egyáltalán a Star Academy-t, mert hogy azt mondja 2 dolog miatt. Az egyik az, hogy végre annyit ehetett az elmúlt 2 hónapban, amennyit csak akart. Ez néha vicces is tud lenni. A másik pedig az, hogy azt mondja, hogy végre úgy érzi, hogy fontos, hogy létezik, ez hogy is itt egy csinál szomorú valamit. dolog, csak mondom neked. Oké, a lényeg az, hogy a döntőbe jutásért énekel, hölgyeim és uraim, Illés Adrián. Szomorú vasárnap. Imádom. Én rengeteget hallgattam ezt a dalt gyenge pillanataimban, és remélem, hogy fel tudom majd vinni a színpadra ezt a depressziós hangulatot. Ciao Adrián! Na, szia, szia! Jó, ciao, főző? Tejszínes csirke lesz, ha minden igaz. Wow! Annyira nem vagyok otthon a főzésben, bár egyébként az a furcsa, hogy mindig nagyon finom kajákat csinálok, és azt sem tudom, hogy mit csinálok. Te most popcorn teszel be? Azért bebiztosítom magam, hogyha netán rossz lenne, akkor azért ezzel teljesztjük magunkat. Adriánon látszik a múlt, a családi háttér, szóval látszik az, hogy mi ment keresztül így az életében eddig. Ugye édesanyám egyedül nevelt minket bátyámmal, és hát ő ilyen alkalmi, szezonális munkákból élt, és akkor édesanyám ebből tartott el minket, bár egész szűkösen, viszont konkrétan 14 órákat dolgozott azért, hogy nekünk legyen mit enni. Sokszor volt, amikor ilyes voltam, és nem volt mit tegyek, senkinek nem kívánom azt az érzést. Ilyen még sose volt az életemben, hogy amit kívánok, amit szeretnék, én azt meg tudom enni. Ezt anya mondta mindig, hogy mikor mondtam, hogy nagyon éhes vagyok kicsi koromban, akkor mindig azt mondta, hogy igyak sok vizet és aludjak el. Ez ad egy külön erőt az Adriánnak, egy olyan pluszt, egy olyan küzdési vágyat, hogy minden hétvégén tényleg ki tudja hozni a maximumot, mert van miért harcolnia. Az, hogy itt vagyok, az egy hatalmas nagy lehetőség, és mindenképpen szeretnék élni vele. A színpadon Illés Adrián. Szomorú vasárnap 100 fehér virággal vártalak, kedvesem, templomi imával. Álmokat kergető vasárnap délelőtt, bánatom hintaja nélküled visszajött. Azóta szomorú, mindig a vasárnap, könny csak az italom, kenyerem a bánat. Szomorú vasárnap. Utolsó vasárnap, kedvesem, gyere el, pap is lesz, koporsó, ravatal, gyászlepel, akkor is virág vár, virág és koporsó, virágos fák alatt utam az utolsó. Nyitva lesz szemem, hogy még egyszer lássalak, ne félj a szememtől, holtan is áldalak. Utolsó vasárnap. Peregnek a sárgult levelek, meghalt a földön az emberi szeretet. Bánatos könnyekkel zokog az őszi szél, szívem már új tavaszt nem vár és nem remél. Hiába sírok és hiába szenvedek, szívtelen rosszak és kapsik az emberek, meghalt a szeretet.
Utolsó vasárnap, kedvesem, gyere el, pap is lesz, koporsó, ravatal, gyászlepel, akkor is virág vár, virág és koporsó, virágos fák alatt utam az utolsó. Nyitva lesz szemem, hogy még egyszer lássalak, ne félj a szememtől, holtan is áldalak. Utolsó vasárnap. Illés Adrián! És a szomorú vasárnap. Így van, és a szomorú a vasárnap, akkor mindjárt meglátjuk, hogy a szombatot vajon boldoggá teszi a zsűri. Tényleg szoktál szomorú lenni? Már depressziós, ez engem meglepett. Hát igen, nekem is vannak hullámvölgyeim, és mostanában, hogy elkezdtem azon gondolkozni, hogy igazából itt ez már a döntő előtti pillanat, egyre kevesebben vagyunk, és hát nagyon szeretnék bejutni, tehát igen. Mindenki ezt a kis kortás beszédet tolja a zsűritagoknak is. Érthető. Remélem, hogy nem mondok semmilyen hülyeséget, segítsetek, mert nem néztem meg a Wikipédián sehol, de én, ha jól tudom, ezt a Leander Rising, a magyarországi rock zenekar dolgozta fel ezt a szomorú vasárnapot így. Ami egyébként nekem nagyon-nagyon tetszett, amikor néztem a videoklipjüket ebben a feldolgozásban, nekik nagyon-nagyon illet. Nekem egy picit csalódás volt az, hogy én azt hittem, hogy egy kicsit szomorúabbak leszünk most, és nem annyira inkább mérgesek. Nagyon jó énekelted, szóval tényleg nagyon jó énekelted. Nekem inkább a koncepcióval van problémám, mint a te előadásoddal. Anna? Én féltem ettől a nótától, mert mindig kötelezően így a könyvcsatornákat megnyomogatjuk ezzel a dallal, bárhol van sírni kell, mert vannak olyan nóták, amik ha akarjuk, ha nem beindítanak minket, hogy milyen irányba, az óriási nagy felelősség. Tudom, hogy amikor először megjelent ez a dal, akkor kis felszolgáló lányok, meg cselédlányok ugráltak ki az ablakon. Óriási hatása van a nótának. Megkönnyebbültem, amikor ez a metal betét egy kicsit előjött, és nagyon jól állt neked, sokkal-sokkal jobban állt. Igazából semmi búskomort nem láttam az egész előadásban, max a hajadat. azt hogy visszacsinálom. Azt egy kicsit borzan már. Ismerem az Adriánt, annyira nem ez a haj. Sokkal jobb, köszönjük, Nóri. Hát de jobb is lett. Igen, sokkal jobb. Tényleg jobb. Szerintem a rock nagyon-nagyon jól áll neked, és jól énekelsz. Gratulálok. Ildikó? Én azt szeretem a legjobban az Adriánban, hogy nagyon komolyan veszi ezt a versenyt, és nagyon komolyan veszi az éneklést és a szakmát, és azt, hogy tud közölni. Kicsit nekem is ilyen eklektikus volt, tetszett a rockerséged benne, meg tudom, hogy a torkod is egy kicsit le van szanálva ezen a héten, szóval alapvetően tetszett. Csaba? Alapvetően engem egy picit összezavart, mert bár tetszett ez a picit színházias rock jellege, amit úgy látom már nem is tudsz levetkőzni magadról és magadból, hogy mindig egy picit színházas vagy, ez most már egyáltalán is zavar. Viszont azt kell, hogy mondjam, hogy jó volt, de nem tetszett. Tehát jó volt, de nem volt szimpatikus. Ez egy ilyen érdekes, hogy kiváltott belőle is érzéseket, de hogy mit, azt majd lehet, hogy csak holnap fogom tudni megmondani. Viszont a pontokat azt ma kell, igen. Igen? Viktor, neked kell kezdeni. Tök hasonló véleményem a Csabival, szóval tényleg tetszett, de mégse tetszett, szóval... Jó volt, de 22 tetszett, pont. ez... 22 pont. 22 pont. Anna? Engem megdöbbentett a produkció, és ez jó. Én szerettem a produkciót, szeretem a hangodat, szeretlek téged. 24. Szeretnélek a döntőben. Ildi? Én is alapvetően szeretnélek a döntőben látni, de nekem ez 23 pont volt most. Csaba? 22. 91 pont a zsűritől, de nyilvánvalóan a nézőknek még nem tudjuk, hogy mennyit adtak a nézői szavazatok. Hogy Második körben várunk vissza, Adrián. A második körben lehet javítani, igen. Hát ez van, amikor itt tényleg a 91 pontnál már elégedetlen egy kicsit a versenyzők, de hát ugye nagyjából így már majdnem úgy meg is vagyunk az első körben. Hát ez nem, hogy nagyjából, hát igen, végére értünk az első körnek, úgyhogy nem sokára meg is mutatjuk a zsűritáblát, hogy az első kör után hogy állunk, mármint nem mi, hanem az énekesek, de előtte gyorsan visszaidézzük. Visszaidézzük az elsőkörös produkciókat. Nem mi, hanem a rendező. Mondd tovább, mint világ, elsőt régi könnyeim. Ragyog a szívem, elmúlik a sötétség. Van miért
kiss. This is a man's world, but it wouldn't be nothing, nothing without a one more girl. Set it me utolsó vasárnap, kedvesem, gyere el, pap is lesz, koporsó, ravatal, gyászlepel, akkor is virág vár, virág és koporsó, virágos fák alatt utam az utolsó. Így teljesítettek tehát az első körben az énekeseink, 6-an vannak, de közülük csak 4-en juthatnak tovább a döntőbe, és ehhez nagyban hozzájárulnak a zsűri pontja is. Gyorsan nézzük meg, hogy az első kör után csak és kizárólag a zsűri pontjai alapján hogy állnak az énekesek. Igen, 3-as volt versenyben az elsően, ugye 3-an kaptak maximális pontszámot a zsűritől, Hegyi Dávid, Kertész Iván és Pádár Alexandra 100 pontot kapott, Illés Adrián, Szőcs Renáta, és a végén pedig Gornagy Erika, tehát egyelőre Gornagy Erika és Szőcs Renáta lehet gondban, ha most lenne vége a versenyek, de úgy nyilván nem most van vége, de hát ugye Illés Adrián sem megbízható azzal a 91 ponttal, a 90-hez meg a 86-hoz képest. De azt nem tudjuk, hogy önök hogyan szavaztak, és szavazhatnak is a folytatásban, hiszen indítjuk már is a második kört. Rögtön következik az az énekes, aki a nagymamája kedvenc dalával lép színpadra. A Neoton sláger, egy jó kis retrobuli lesz, igen. Yeah. A Neoton slágerével színpadra lép a vöröshajú szemüveges, aki nem csak szombat este táncol, Kertész Iván! Neoton Família, ha szombat este táncol. Húha, nagyon jó lesz. Ez a mamám kedvenc dala. Nagyon boldog lesz, hogy ezt fogom énekelni. Hallom, retroparti van! Figyelj! Retronak itt vagyok én magam, de még én is be fogok még ennél is retrosítani. Megjött Piroska! Na, akkor menjünk, de szóljunk a többieknek is, jó? Okay. Lepjük meg őket. Most már mindenki olyan ügyes itt az első 6-ba, muszáj buliznia mindenkinek. A ruhák még inkább rásegítettek arra, hogy tökéletesen tudjunk csúszni az éjszakába. Benne lenni a legjobb 6-ba fantasztikus érzés, és fantasztikus érzés készülni a szombati adásra. Tudjátok, hogy Cibakházán hogy mulatnak, hogy táncolnak? Akkor elmondom. A férfiak az asszonyok ellen táncolnak, úgyhogy megmutattam a srácoknak a Cibakházi Gangnam Style. Iván egy elképesztő figura. Én megmondom őszintén, hogy az elején azt se gondoltam, hogy el tud menni A-ból B-be. És közben meg egy elvetemült bulista. A döntőben nagyon-nagyon szeretnék ott lenni, és mindent meg fogok annak érdekében tenni, hogy ez sikerüljön. Ide jött egy szerény kisgyerek, és teljesen megőrült, és nagyon sokat fejlődtél, és nagyon kinyíltál, és nagyon cuki vagy, és mindenféle vagy, és nagyon színes vagy, és nagyon jó leszel, és megcsinálod! Megcsinálom! Ezt a hangulatot szeretném a színpadra vinni, és remélem, hogy szombat este otthon mindenki táncol. A színpadon Kertész Iván. Azt mondják a lányok esze, valóságos lexikon, roppant lényeges, hogy soha nem volt felületes. Csak egy a baj, hogy vörös hajú szemüveges. Azt mondják a lányok szíve, kérdezgetik, mit tenne ő, s fájhat a feje, 36-nál sírja tele. Csak egy a baj, hogy egyik se járt soha vele, de ha szombat este táncol, fejre áll az egész világ, minden mozdulata lát.
felfedezték újabban ő. Roppant érdekes, hisz vörös hajú szemüveges. Csak egy a baj, rémes milyen tökéletes. De ha szombat este táncol, fejre áll az egész világ, minden mozdulat a lángon. Travoltának érzi magát, mikor szombat este táncol. Szikrázik a szemüvege, és a szikrák mögött távol egy arra járó csillag táncol vele. De ha szombat este táncol, szikrázik a szemüvege, és a szikrák mögött távol egy arra járó csillag táncol vele. Kertész Iván! Jaj! A szombat este táncol! Az életveszély, komolyan Azt mondom. mondja, a lányok fele. Na, te táncol. A gyerekek, egy egész doboz gyufát láthattunk a színpadon. Na jó. Figyelj, de ez tényleg nagyon, tehát így megsokszorozottak szerinted az esélyeid is arra, hogy bekerülj a döntőbe, hogy ilyen sokan lettetek a színpadon? Majka, hát semmi ellopja a sót, de nem baj. Hát, nagyon-nagyon remélem. Én nagyon élveztem ezt az egész produkciót, de a döntőbe szeretnék minden állatot ledobni magamról és hasítani. Helyes. Meglátjuk, hogy ez sikerül-e. Viktor? Az igazság, hogy nagyon-nagyon sok énekes, zenész, előadóművész imádkozik, hogy vajon mikor lesz nekem egy annyira egyedi imidzsem, stílusom, hogy ezt meg sokszor is, igen, ezt értjük, igen. és hogy olyan egyértelművé válik az, hogy amikor termékekben gondolkozunk, vagy pólókban, hogy mit adunk a rajongóinknak, hát nálad annyira egyértelmű. Nálad annyira egyértelmű, és annyira jó, hogy lehet, hogy le is akarom védeni. Ez az enyém lesz, jó? Szemüveget? De most komolyra folytva az egészet, én sajnáltam, hogy vége lett a dalnak. Egyszerűen annyira vicces vagy, annyira humoros vagy. Tényleg, ez egész nagyon jó. Anna? Nem tudom, kinek volt ez az ötlete, ez a filléres megoldás, de zseniális. 25 pont a kreatívoknak. Nagyon-nagyon tetszett. Azért vége felé már úgy kijöttem volna ebből a furcsa pszichedelikus cuccból, olyan volt, mint a Sziget Fesztivál 6. napja már. De nagyon-nagyon imádlak. Amilyen pofákat te vágtál, arcokat te vágtál, és a végén ez a beállás, még a Király Viktor is utánzott téged itt a zsűri pultban. Bravo! Ildi? Nem tudtam eldönteni, Iván volt sok, vagy Iván sokkot kaptam. Minden esetre az biztos, hogy senkivel nem lehet összetéveszteni, és ez ebben a szakmában az egyik legnagyobb erény. Tehát elképesztő, amilyen vagy, tényleg. Csaba, téged se lehet összetéveszteni senkivel a szakmában. Én is sírtam a rögéstől, de téged sem, Majka, zseniális és hibátlan vagy, mint mindig. Viszont hadd mondja, hogy tényleg, és majd a műsor után is felhívjátok egymást minden hétvégén, ugye? Hadd mondjam el gyorsan, hogy az Iván az egyetlen olyan fiatalember, akinek még sosem mondtuk azt, hogy ez a dal nem a tiéd. Ugye emlékeztek rá, hogy mindig volt mindenkinek, hogy ez a tiéd volt, ez nem a tiéd, ez most nem állt jól. Neked mindig minden jól állt. Úgyhogy meg kell nézni, hogy Cibakháza, hát ha valami vízére nyugszik, vagy valami nem tudom milyen energiák vannak ott, mert egy embertelen... Volt egy rock, ahol döcögött egy picit a léc, volt egy rock. Mit énekeltél rockot? Az Mi volt is jó az? volt. Jó volt, Edda. A Gyere őrült? Gyere őrült, ez is jó volt, igen, hülye vagyok. Én vagyok a hülye, bocsánat. Patakiként is jól funkcionál. Rövid remélem, hogy szombat este mindenki szavaz az Ivánra. Na pontokat lássunk gyorsan. Viktor. 25. Anna. A nagymamával való haknizást engedd el. 24 pont. Ildi. 24 pont. Csaba. Szerintem nem számít, 25. 98 pont, Iván. Gratulálunk, szia haver. Szia, a második hello, körben. Iván. Iván már túl van 2 körön, viszont hölgyeim és uraim, a következő versenyző egy kicsit kiborult a héten, megkereste az akadémia legelrejtettebb zugát, és ott próbált arra rájönni, hogy vajon mit keres ő ebben a műsorban. Hát én szerintem már 100-szor bebizonyított, hogy van itt keresni valója, viszont most még egyszer megpróbálja ezt. Kelly Clarkson dalával érkezik, Gornagy Iván. Erika!
Yeah, Kelly Clarkson, Because of You. Nagyon szeretem ezt a dalt, mert régen nagyon sokat hallgattam, mikor szerelmi bánatom volt. Ahhoz képest, hogy kevesen vagyunk már itt az akadémián, mégis azt tudom mondani, hogy néha elég nehéz egy olyan helyet találni, ahol éppen nincs ember, és kell egy kis zárt helység, amire azt tudom mondani, hogy igen, az az én kis kuckóm, és az ember kicsit magába tud burkolózni, és átgondolja az itt létét. Nem gondoltam volna, hogy a Vastag Csabi lesz egyszer az, aki lelket önt belém egy pohár kakaóval, de ez nagyon jól esett. Ezeket a kis rejtőzködéseket magadban is meg tudod csinálni, szerintem nem kell hozzá egy fizikai erődítmény, hogy elbújj. Neked honnan volt mindig önbizalmat? Ez nem az önbizalomról szól, hanem abban, hogy hiszünk abban, hogy jót csinálunk, és valamilyen szinten tudjuk is azt, hogy egy jó felé törekszünk. És soha nem voltál bizonytalanodva ezzel kapcsolatban? Minden másodpercben el voltam bizonytalanodva. Mindig kell egy kis kételj, hogy valamit rosszul csinálunk, hogyha sosem kételkedsz magadban, akkor nem is fejlődsz. Itt vagyok a top 6-ban, eléggé nagy nyomást jelent számomra, mert hát nem is tudom elhinni, hogy én idáig eljutottam. Ha te nem hiszel magadban, akkor helyetted én se tudok. Ezt mások nem fogják megtenni helyetted, mert neked kell bíznod magadban első körben. Te kuckol a színpadon van, ott vagy biztonságban. Jó? Semmi baj nincsen. Gyere, szedjük szét ezt az egészet. Nagyon jó dolgokat tudott mondani, ami alapján át tudom most gondolni az itt létemet, és igenis készen állok arra, hogy szombaton oda tegyem magam teljes mértékben, és bent legyek a 4-ben. A színpadon Gornagy Erika. Gornagy Erika. Dalával. Because of you. Miattad. Na! Hát az első körben Gornagy Erika nem nagyon teljesített jól, most viszont kíváncsian vagyunk, hogy a zsűri mit mond. Igen, Csaba? Én? Igen, te, te olyan igen. nagyon grimaszoltál. Én meg gondolkodtam rajta, hogy
hogy lesz ez. Tehát nagyon remélem, hogy tovább jutsz a döntőbe, és akkor a kakaóba rakunk majd valami mást is szerintem, hogy ne süllyedj ennyire magadban. Az a furcsa, hogy most volt szerintem életedben először, hogy azt tudom mondani, hogy voltak benne énektechnikai hibák, ami egyébként rád egyáltalán nem jellemző. És voltak olyan részek, amik meg zseniálisan jók voltak, és volt amit föl lehetett volna most venni CD-re, és annyira hibátlan volt. Szóval legközelebb innunk kell nagy mást is. Viktor? Igen, én azt kezdtem, mikor elkezdődött a dal, és elkezdte énekelni, mondom, ez most minden, amit mondtam az előző dalnál, most meg fogom változtatni a véleményemet, mert annyira jól indult az egész. És sőt, nem csak az indulásban, a középrésznél is nagyon jó dolgok voltak, csak aztán nem tudom, hogy elkezdte remegni belül, vagy elkezdte félni egy picit, és így fokozatosan így egy kicsit lefele haladt a produkció, és ezt egy kicsit sajnálom, mert tényleg, amit a Csabi is mond, hogy soha nem szoktuk neked azt mondani, hogy énektechnikai hibák voltak. Sajnos ebbe volt. Anna? Én nagyon szeretném, hogyha a nézők eltekintenének attól, ami a végén történt, mert láttam, hogy átment rajtad a tank, a gépezet, és hihetetlen nagy a nyomás ezeken a gyerekeken, és tudom, hogy itt eltört a mécses, valami rátszakadt a mennyezetről, tekintsük el attól, mert annyira gyönyörűen építetted fel a nótát, és az, hogy valaki nyugton tud maradni a színpadon, és mindig azt mondom, legyél középen, urald a színpadot, és te szélére mentél, a dob mögé majdnem beálltál, és onnét is olyan gyönyörűen világítottál, sugároztál, de egy nagyon-nagyon értékes ember, és nagyon jó előadó vagy, nagyon szeretném, hogyha ezt észrevennék az emberek is. Ildi? Erika, én megmondom őszintén, hogy én az elején nem sokat néztem ki belőle, de hát itt vagy az első 6-ba. Egy dolog nyugtat meg, hogy a te pályád biztos, hogy nem ezen fog múlni, hogy most innen tovább jutsz egyel vagy nem. És én ezért vagyok nyugodt. Egyébként volt erő a dalban, persze volt rengeteg hiba is, de volt benne erő. Na jó, hát akkor most jön a pontozás, ugye nyilvánvalóan itt egy pici hiba csúszott a gépezetbe, hogy elmondta a zsűri, kíváncsian várom, hogy vajon ilyenkor a döntőbe jutásért a produkciót pontozzák, hogy az eltöltött 9-10 hetet itt. Csabi. Igen, remélem, hogy legközelebb ebből mindannyian és te is tanulunk. 23 pont. Viktor, ha lesz még erre alkalom. Viktor? Az nagyon-nagyon tetszett, hogy küzdöttél, ez nagyon tetszett, hogy tényleg odaraktad magad, mert annyira odaraktad magad, hogy szerintem emiatt csúsztak el a hangok. Mert annyira volt egy tűz benned, hogy ki akarsz jönni, és én tudom, hogy egyébként te nagyon szépen énekelsz, ezért 23 pont. Anna? Te vagy az egyik legizgalmasabb versenyző. Én akarlak téged a döntőben, nagyon szeretném megnézni, hogy ott mit fogsz művelni, és én ezt ki is kapcsoltam a produkció felétől magamat, nem is emlékszem rá, úgyhogy mindenképpen 24 pont. 24 pont, annál érződik. 23 pont. 23 pont Ildikónak is. 93 pont összesen, ebben nyilvánvalóan benne van a zsűri jó indulata is a saját elmondásuk szerint. Erika, köszönjük szépen, meg volt a második produkció is. Kíváncsian várjuk, hogy mennyire lesz elég. Jaj, hát jönnek majd a többiek is, ugye 4-en még nem léptek színpadra, a második körben érkeznek a csajok, Reni, Alexandra és a srácok, Dávid és Adrián is. Igen, és önöknek pedig mindeközben nagyon nehéz döntést kell hozniuk, mert hogy nyilvánvalóan önök döntik el azt a zsűri segítségével, hogy a 6-ból ki az a 4 ember, aki jövő héten a döntőbe menekül. Nézzék meg versenyzőinket a backstage-ben is, hiszen a Facebookon Miskovics Marci már is kezdi a közvetítést. Néhány perc és folytatódik a Star Academy.